Sütött a nap is közben. Jól indul ez a ma reggel. Gyorsan megjött az első busa. Már szinte az első dobástól van ott aktivitás. De szépen dolgozik az a bot. Surrog a zsinór, zenél a bot. Közelít a merítés pillanata. Merítsünk? Aha. Ez már a miénk. Szuper! Nézzétek csak, milyen tökéletes az akadás. Szépen átfúrta felső szájperemét. Remekül megtartva. Nem egy óriás, de kezdésnek pont tökéletes. Kellemesen kimelegettem az első busa megfogása után. Hiába a nyár, kora reggel még friss volt a levegő, felkívánkozott rám a meleg ruha. De ami a lényeg, pont 4 évvel ezelőtt, 2020 őszén forgattuk a mellettem ülő Sipos Gábor kollégámmal együtt közösen a Busa sportszerű horgászata című filmünket. Ha belegondolok, hogy mennyi minden történt ez alatt a néhány év alatt, hát csak kapkodom a fejemet. Mielőtt belemélyednénk a részletekbe, hadd osszak meg egy érdekes adatot, amely kiválóan jellemzi a busahorgászat fejlődésének ütemét. Idén tavasszal forgatott Sipi egy nagyon érdekes filmet, amelynek a címe a spitzbotos busahorgászat alapjai. És tessék! Beakasztottam. Közben Sipi akasztott egy halat. Ez nem is lesz kicsi. Egész megriadtam, hogy megakadt. Szokatlan volt egy pár üres bevágás után. Ez nagyon kemény. Nagyon jól indul ez a mai napunk. Kiveszem a botomat, te legyen útba, hogy el tudod húzni? El, aha. Oké. Ez azért irányítható ezzel a bottal. Ez a hal. Hát meg ugye azért nem finomkodsz. Hát kézben van. Kézben van. Le kéne lépnem, csak... Hosszú derűmerítő. Szuper. Teszi a dolgát. Oké, ez már a miénk. Sipikém, nagyszerű volt az időzítés, gratulálok. Erről beszéltél, hogy... Hogyan fejlődik ez a módszer, igaz? Igen. Szinte még el sem kezdődött a film, már is 2 busánk van. Nagyon-nagyon aktív most a hal. Jókor érkeztünk. Igen. Nagy szerencsénk van egyébként azzal is, hogy a Tisza elkezdett áradni, és mi ugye egy Tisza öbölben, egy mellékágban, egy mesterségesen létrehozott mellékágban vagyunk, és úgy néz ki, hogy ez túlja befelé a halat, és pesdíti a halak étvágyát. Igen. Tökéletesen akad. Mondjuk nem tudom, hogy azért akad ide mindig, mert csak ide tud beakadni a busa szájába a horog, vagy egész egyszerűen ez a normális. Mert szinte mindegyiket úgy fogjuk meg, hogy ide van akadva a horog. Felső szája szélébe, peremébe akad. Ennyi. Természetesen a szabályok ezen a vízleten is vonatkoznak mindenkire, tehát a busát minden esetben haltartóba kell helyezni, és horgászat végeztével elvinni haza. Gyere létszes ide, Sipi! Szóval azt kezdtem ugye mesélni, hogy tavasszal forgattál egy nagyszerű filmet, amelyben a vendéglátód Olán Norbert, a helyi halőr mondott egy nagyon érdekes adatot a busafogás alakulásáról. Nézzük ezt meg! 3 évvel ezelőtti adatokhoz képest a fogási naplóba feltüntetett súly a busában meg 10-szereződött. 10-szer annyi, mint 3 évvel ezelőtt. Jó, így van. Ez leginkább annak köszönhető, hogy 3-4 évvel ezelőtt nem nagyon ismerték meg, vagy nem tudták sokan, hogy mi a busának a szabályos megfogásának a lehetősége, amit a mai filmek és technikák, amit például most is bemutatsz nekünk, az
irányt mutat, hogy lehet a vízből ezeket is megfogni. Így van. Meg hát ugye mennyi lehet még, amit nem írnak be, mert ugye hallottam már, tehát, hogy gondot okoz sokszor, hogy kell egyáltalán beírni a busát a fogási naplóba. Így van. Nagyon fontos, hogy minden vízterületen inváziós halnak számít a busa, horgászat végeztével összesítve kell feltüntetni a fogási naplóba. A fogási naplóban már külön busák oszlop is szerepel, tehát adott nap, óra, hogy mikor hagytuk abba a pecát, percre pontosan, és feltüntetni, hogy 10 darab busa, megmérjük, 30 kg. Mondjuk nagyjából, ja. Jó, köszönjük szépen ezt a hasznos információkat, ez tényleg hasznos, mert sokszor találkozom én is annál, hogy nem tudják, hogy hova kell egyáltalán beírni, de szerintem pecázzunk még, hátrafogunk még egy jó párat. Mint hallhattátok, az utóbbi években meg 10-szereződött az a mennyiségű busa, amely beírásra kerül a fogási naplóba. Elképesztő ez az adat, borzasztóan meglepett még engem is, pedig én aktívan horgászom busára. Ez azt jelenti egyébként, hogy azért az oktatófilmeink és azok az írások és cikkek, amiket készítünk ennek a halnak megfogásáról, célba érnek, és egyre többen kezdik ezt a fajta horgászatot művelni. Nagyon fontos megemlíteni azt, hogy nem vagyunk egyedül. Magyarországon is már nagyon sok cég fejleszt etetőanyagot, illetve különböző busafogó technikákat és ehhez eszközöket, de ez így van rendjén, minél többen segítik a horgászokat abban, hogy ezt az invazív halat megfogják, annál jobban járnak a vizek, annál jobban járnak a horgászok, itt mindenki csak nyerhet. Nagyon jól emlékszem arra, hogy néhány éve, ami nem is volt egyébként olyan régen, szinte kinevették azt, aki azt állította, hogy szabályosan, célzottan busára horgászik. Nyilván ez azért volt így, mert sokan belepróbáltak ebbe a busa horgászatba, viszont az első néhány sikertelen próbálkozás után egész egyszerűen feladták, és úgy gondolták, hogy ez lehetetlen küldetés. Azt gondolom, hogy nálunk többet kevesen nulláztak busahorgászata során, és mondom mindezt már mosolyogva, hiszen túl vagyunk azon a nehéz és egyben izgalmas időszakon, amikor mi is elbizonytalanodtunk, hogy jó úton járunk-e egyáltalán. Hiszen nincs attól bosszantóbb, mint amikor látjuk, hogy szinte a lábunk alatt a kristálytiszta vízben úszkálnak a busák, és nem tudjuk őket horogra csalni. Nyilván ez azért történhetett meg, mert nem megfelelő módon végeztük a dolgunkat, míg most büszkén mondhatom azt, hogy Magyarországon talán a legszélesebb busahorgászathoz kifejlesztett professzionális eszközökkel, csalogatóanyagokkal, végszerékekkel rendelkezünk, amelyek valamelyike nagy valószínűség szerint adhat halat azokon a vízterületeken minden időszakban, ahol busák élnek. Ez szép. Végre olyan kapás volt tényleg, amit elvitte rendesen? Azt mondtam én is, hogy ha ez nincs meg, akkor semmi nincs meg. Arra nem dobok be, hogy nehogy összeakadjunk. Félreteszem a botomat. Nagyon látványos, amikor itt vannak, akkor mennyi jelzés van azonnal. Igen, érdekes, hogy egyből nem lehet megfogni őket. Van beleúszás, van rontott kapás, de előbb-utóbb behibázzák. Köszönöm. Újabb szép busa innen a szegedi téli vagy medencés kikötőből.
Itt vannak azok a speciális busázó úszók, amelyek segítségével tulajdonképpen már a teljes vízréteget végig tudjuk pásztázni, egészen a víz felszínétől a legmélyebb vizekig. Van ezek között etetőanyaggal használható, és van ezek között tablettával eredményesen használható változat, illetve van már kombinált, ahol mind tablettát, mind pedig etetőanyagot a kosárba nyomva egyaránt használható ez a különleges úszó. Ez ugye a dupla esély, ahol van etetőanyag és tabletta is egyszerre, és ez így néz ki. Természetesen ezekhez kínálunk megfelelően tapadó, de ugyanakkor gyors oldódású, kellő felhőző képességgel rendelkező etetőanyagot, és különböző oldódási idővel rendelkező gyors, illetve lassú, 30, illetve akár 60 perc alatt eloldódó busatablettát is. De van már komplett, készre szerelt, fenekező busázó végszerékünk is, amely különösen a koratavaszi és a késő őszi időszakban lehet eredményes a busák horgászata során, amikor a planktonevők inkább a mederfenék közelében tartózkodnak, vagy sekély vizekben is eredményes lehet az év minden időszakában. Van még csaliszettünk is, már amikor szükség van egyáltalán csalira, főként mondjuk a fenekező végszerékeknél hasznos lehet. Van tartalékhorgunk a busázáshoz, és csomó olyan hasznos kiegészítő, amely még eredményesebbé teheti ezt a módszert. Vannak már busahorgászatához kifejlesztett botjaink is, mind fenekező, mind pedig úszós módszer során, amelyek eredményesen használhatók, de gondolom nem árulok el nagy titkot azzal, hogy a fejlesztés egy pillanatra sem áll meg, és hamarosan újabb nagyszerű termékekkel fog bővülni a busázó termékek köre, de erről esik majd szó később. Na, kájvó művek, most mutasd meg, mit tudsz. Ez valami testesebb jószág. Szépen feszegeti. Ez lekérte a botot rendesen. Ez igen. Átfordult a jószág. Melluszonyába fordult rá a zsinór. Elképesztő. Tiszta erőmből kapaszkodok a botba, és azt várja az ember, hogy mikor robban szét, és nem robban szét. És fölhozza a halat a felszínre. Nagyon kemény harcos. Ez már szép. De nagy azért. Az komikám, ez már két emberes. Na hát ezért küzdött ez ilyen szépen. Aha. Az eddigi legnagyobb. Tyuh. Kájvó, kardos harci ponty. Ennek a botnak a magyar fordítása. Hát méltó a nevéhez. Mint látjátok, némi túlzással bármekkora hallal megküzd, és partra segíti. Nem ütötte át a vastag szájpadlását, de mégis megtartotta. Azért spicbottal ezt kikardozni, férfias munka, az eddigi legnagyobb halunk, igaz, Csipikém? Az érzékeny lelkűeket nem akarom megsérteni, és azok, akik minden busát ki akarnak a vízünkből venni, de egyértelműen egy ilyen csodaszép ellenfélnek is jár a méltó tisztelet, jár a kíméletes bánásmód, aztán tudjuk, hogy háróba kerül, de akkor is legalább addig úgy bánjunk vele, hogy ez egy sporthorgászhoz méltó. A fordulópont a busázáshoz fejlesztett eszközök területén akkor következett be, amikor az elmúlt év őszén ellátogattam Kínába. Rendkívül inspiráló volt egyébként ez az utazás, és ami elsőként meghökkentett, hogy ott a busáról úgy beszéltek, mint bármilyen más könnyen megfogható halról, mint például mi a pontyokról. Érdekességként jegyzem meg, hogyha
Az angol megnevezéseit nézzük az általunk is ismert és kedvelt halaknak, például amúr, angolul grass carp, azaz fűponty, fekete amúr, black carp, azaz fekete ponty. Akkor a busa, a fehér busa angol megnevezése silver carp, azaz ezüstponty. És végül, de utolsó sorban mondjuk a pettyes busa, big head carp, nagyfejű pontyként szerepel az angol megnevezése. Mi ebből a tanulság? Ez mind-mind a pontyfeli családjába tartozó halak, független attól, hogy teljesen másként szerzik meg a táplálékukat, vagy más vízrétegben gyűjtik be az életben maradáshoz szükséges betevőjüket. Mind a fehér, mind a pettyes busa planktonevő állatok, melyek elsősorban zoo- és fitoplanktonokkal, valamint vízben lebegő apró szemcsékkel táplálkoznak. Ha megértjük és elfogadjuk ennek a táplálkozási szokását, Azt a mindenségét. akkor meg is tudjuk őket fogni, hogyha ehhez alkalmazkodunk. Ez az oka annak, ugye, hogy késő ősszel és tavasszal és esetleg sekély vízben lehet erélyesen megfogni fenéken ezt a halat, egyébként víz közt érdemes próbálkozni. Ennek példája például az is, amit most csinálunk, hiszen vízfelszín közelbe pecázunk, nagyjából olyan 1 és 1,5 méter közti vízmélységben. Az igen. Ezt megakasztottam. Hát ez ilyen busakölyöknek tűnik, de megvan. Azért érdemes egy pillantást vetni erre az akadásra, hogy ez a csontos, kőkemény száját, hogy átütötte ez a nagy horog. Ezért kell ekkorát bevágni neki, hogy biztos legyen az akadás, és ne menjen el fárasztás közben a hal. Ez a szép 9,5 kilós busa azért megérdemli ezt a fotót. És mit lehet egy ilyen halra mondani? Gyönyörű? Nem, de a miénk. Kínában ért az a sokkoló élmény is, amikor testközelből tapasztalhattam meg azt, hogy mire képesek a mai modern botok, egészen pontosan a spitz botok. Hol tart a botgyártásnak a technológiája? Szinte hihetetlen, hogy egy ilyen bot, mint amit most is a kezemben tartok, milyen pillekönnyű, 8 méter 10 cm hosszúságú ez a bot, és csuklóból megtartva könnyedén lehet tartani. Nem fárasztó a horgászat vele. Ugyanakkor némi túlzással bármekkora hal megfogható ezek segítségével. Jó, nyilván megfelelő vastagságú zsinórra van szükség ahhoz, hogy legyen esélyünk a halat végül kifárasztani, de tényleg a botok nem törnek el, nem robbannak szét. Jó, persze nem mindegyik, de az biztos, hogy mivel horgászom, amit ott Kínában is a kezemben nyomtak, ez a Kaiwo gyártmányú spitzbot, ez szinte törhetetlen. Amikor megszületett a megállapodás a Kaiwo céggel, és elindult a magyarországi forgalmazása ezeknek a botoknak, hát finoman szólva se fogadta mindenki kitörő örömmel, és elindult egy cunami. Persze volt, aki örült neki, de nagy többség nem, hiszen azt gondolták, hogy ez egy halkínzó eszköz, amellyel nagy kárt lehet halakban tenni. Nem akarom ezt hosszasan ragozni, hiszen majd számos példával tudjuk bizonyítani, hogy milyen hatékonyan lehet ezekkel horgászni bármekkora halra. Egy a lényeg, amikor valaki azt kérdezi tőlem, hogy van-e létjogosultsága ezeknek a botoknak a hazai horgász kultúrában, akkor röviden csak annyit mondanék, hogy igen, van. Elképesztően látványos és tanulságos volt, Sipi, a legutolsó filmed, ahol egy 9 méteres Kaiwo spitzbottal horgáztál nagyméretű pontyokra, amúrokra és tokhalakra, és hát gond nélkül terelted őket szágba, és biztos veszem, hogy semmivel sem okoztál nagyobb kárt bennük, mint egy bojlis vagy féder végszerékkel, sőt. Valóban elképesztő és egyben kicsit szürreális élmény ezekkel a hosszú botokkal nagy testű halakat fárasztani, és szinte hihetetlen, hogy lehetővé teszi ezt manapság már a botgyártás. Gyerekkoromban sokat horgáztam spitzbottal, meg volt annó még rakósboton is, így az úszós horgászat nem idegen számomra. Ezek a botok teljesen új távlatokat nyitnak az úszós horgászat terén. Alig bírtam lereagálni a kapást, olyan gyors volt. Ez igen.
nem lendítek be. Azért volt ez ilyen gyors. Kis mohó, jó. Azt hittem életem busája kapás alapján. Gyorsan kipajszárolta a jószágot. Na, gyere mohó, jó kifelé. Nézd, a kosár fölt nyomnyálkás a zsinór. Aha, látom, ja. Biztos nem egyedül bóklászott ott. Ez tuti. Első kilónás alapján azt hittem, hogy ez is egy ilyen monster lesz. Hát a kapás alapján én is azt mondtam volna. Miért ezt a módját választottuk a busák sportszerű horgászatának? Ezzel kapcsolatban több gondolat van a fejünkben, amelyeket érdemes több pontban is összefoglalni. Elsőként, ami eszembe jut, talán, hogy olyan hihetetlen új élményt ad, amelyet eddig egyetlen egy olyan módszer sem, amit használtunk. Félelmetes és egyben hihetetlen jó érzés, amikor az ember kezében úgy meggörbül a bot, hogy azt várja, hogy bármelyik pillanatban 1000 darabban robban szét, és mégsem. Amikor surrog a zsinór, és olyan erővel menekül a hal, hogy azt gondolja az ember, hogy nem tudja megállítani, akkor a botnak a rugalmassága úgy utána nyúlik a halnak, hogy mégis képes megfékezni és megállítani. Ezt egyetlen egy bot sem tudta még nekem ilyen direkt módon közvetíteni, mint ez a kájvó spicbot. A spicbotos horgászat egyértelmű, hogy nem a lusta emberek sportja. Itt tulajdonképpen egész nap kézben van a bot, nagyon aktív, nagyon, szó fárasztó horgászat, de nagyon eredményes is. Nagyon pontos és koncentrált horgászatot tesz lehetővé, nagyon kis mennyiségű csalogatóanyag is elegendő ennek a használata során, de ugyanakkor nagy figyelmet is igényel, mert itt, ha kapás van, ha az úszó megmozdul, eltűnik vagy felemelkedik, azonnal be kell vágni, a hal nem akasztja meg önmagát. Gábor már említést tett rá, hogy ehhez a módszerhez lényegesen kevesebb etetőanyag kell, mint a megszokott busázó technikákhoz. Régebben ez úgy működött, ez a busázás, hogy bekevertünk egy dézsre etetőanyagot, amelyet vagy etetőkosárral, vagy kézzel jól begombolcoltunk, és azon kezdtünk el pecázni. Most ez ennek gyökeres ellentéte, ennek pedig az az oka, hogy mindössze egy ilyen pici kosárral juttatjuk be a csalogatóanyagot, de ez épp elegendő. Hasonló lesz, mint a metódos pontyhorgászat. Évekkel ezelőtt senki sem hitte volna, hogy elegendő 400 g pelletbox ahhoz, hogy egy átlagos néhány oroszlás horgászat során akár egy mázsányi pontyot megfogjunk, néhány waftercsalival kiegészítve, mindez metódkosárba töltve, pont elegendő. Hasonló változáson megy keresztül most a busa horgászat, mint ahogy azt a Gábor az előbb a metódhorgászat kapcsán elmondta. Itt is egyre kevesebb csalogatóanyag felhasználásával tudunk egyre hatékonyabban busára horgászni, mint ahogy ez a horgászat is mutatja. Bizonyára sokakat furdal a kíváncsiság, hogy milyen etetőanyagot használunk, mit töltünk ebbe a pici kosárba, melyik az, amelyik ilyen kis mennyiségben is ennyire effektív. Nem csigázok tovább senkit, megmutatom. Hát itt van. Jelentősen átalakul és kibővül a következő évtől a busázó etetőanyag családunk. Több egyértelműen erre a halra kifejlesztett változattal fogunk piacra lépni. Annak egyik meghatározó, emblematikus tagja ez, amelynek a tulajdonságait majd bemutatja Sipi. Hát érdekes egyébként, hogy szárazon, így néz ki ez a kaja, míg bekeverve látszik, hogy sokkal színesebb, intenzívebb lesz. Nem beszélek félre, miért is tenném, ez tulajdonképpen egy Kínában nagyon hatékonynak bizonyuló, nagyon jól működő busázó etetőanyagnak a magyar változata. Kínából hoztam, kipróbáltuk, és a helyi viszonyokhoz adoptálva próbáltuk meg úgy elkészíteni, hogy ehhez a módszerhez hatékony legyen. Ennek az etetőanyagnak nem csak a beltartalma, hanem a megjelenése, valamint az előkészítése és maga a használata is rendkívül különleges. Így ránézésre azért nem annyira szembetűnő semmi, leszámítva talán azt, hogy a csomag méretéhez képest érezni, hogy mennyire könnyű, mennyire légies ez a kaja, már így is érezni ezt. Természetesen kibontva lehet tapasztalni a fontosabb dolgokat. Így ha a tenyerembe öntöm, még ez a csekély mennyiségű szellő is már szinte elfújja, annyira könnyűek magák a szemcsék. Talán így látni a legjobban, ha leszórom, hogy mennyire megfújja ez a gyenge szellő is. De ami még különlegesebb az etetőanyagban, hogyha kijöntöm ide a vödörbe,
akkor a megnedvesítése során már szembesül azzal a felhasználó, illetve aki még nem találkozott ezzel, hogy mennyire furcsa lesz az etetőanyagnak az állaga. Először csak egy kevés vizet teszek rá, elkeverem, már látható, hogy a színe elkezd változni, és tulajdonképpen ilyen kellemes rózsaszín, pirosas árnyalatú lesz. Így, hogyha kevés vizet teszek rá, így még talán hasonlít is az átlagos etetőanyagokhoz, azonban ennek a használatát úgy kell elképzelni, hogy ilyen kissé talán pasztaszerűre kell nedvesíteni. Tehát mindenképpen érdemes több vizet egy kicsivel rátenni, semmiképpen sem elvizezni, hanem inkább apránként tegyük hozzá. És akkor, ha ez így elkészült, akkor lehet érezni, hogy olyan sejmessé válik a felülete, és tulajdonképpen ekkor döbben rá a pecás, aki még ilyet nem használt, és nem tudja, mire való, hogy felteszi a kérdést, hogy akkor ez mire is való. Mert annyira nem hétköznapi ez az állag egy etetőanyaghoz. Ennek az etetőanyagnak ugyanis kicsit másak a tulajdonságai, mint egy átlagos kajának. Ugye busahorgászat szempontjából mindenféleképpen a nagy felhőző képesség az, ami kell egy jó etetőanyaghoz, azonban ennek a kajának tulajdonsága mellett az is egy nagyon fontos jellemzője, hogy a szemcsék még nedvesítve is rendkívül könnyűek, és hosszú ideig maradnak abban a vízrétegben, amit mi meghorgászunk. Ugyanis ennél a módszernél az nem megfelelő technika, hogy az etetőanyagot bejuttatjuk, és az etetőanyag lefelé dolgozik, és a szemcsék a fenékre, illetve a fenék irányába oldódnak. Itt majdnem, hogy ilyen vízszintesen kell oldódni ezeknek a szemcséknek. Meg is mutatom itt a vízbe dobva az etetőanyagot, hogy mire is gondolok. Szinte alig van hangja, alig van csobbanás. Itt látható, hogy milyen szépen szétterülnek ezek a puha és könnyű szemcsék. Most nyilván itt a 20 centis vízben lemerül a fenékre, de ha ezt felkavarjuk, akkor jól látható, hogy milyen lassan merülnek vissza. És ugye jól látható az is, hogy nem csak maga a felhő az, ami itt a busa számára potenciális táplálékot jelent, hanem ezek a felpuhult szemcsék, ilyen nagyobb méretű szemcsék, amelyeket imád szívogatni ez a plankton nevű hal. Fontos azonban leszögezni azt, hogy ez az etetőanyag kizárólag ehhez a módszerhez használható jól. Ugyanis, ha ezt orsós botra szerelt úszós technikával alkalmaznánk, akkor a bedobás után, a becsobbanás pillanatában ez etetőanyag valószínűleg kihullana, és nem ott fejtené ki a csalogató hatást, ahova mi azt szánjuk. Arra inkább egy jobban tapadó, kicsit lassabban oldódó kaja szükséges, ugyanis ez ebben a kicsi kosárban maximum 2-3-4 percet bír ki a vízben, miközben folyamatosan oldódik. Attól olyan attraktív ez etetőanyag, és attól ilyen lendületes ez a spicbotos busahorgászat, hogy nagyon gyors a kaja kioldódása, ezáltal a kapás kialakulása is. Az etetőanyagot használatba vétel előtt, tehát mert belenyomjuk a kosárba, kicsit érdemes így gyűrkészni, és egy ilyen kis fürtojás méretű kis gombócot formálni belőle, és ezt lehet ide a kis spirálkosárba belegyömöszölni, nyilván akkorát, amekkorát elbír az úszó, hát ezt nekünk kell kitapasztalni persze közben, és akkor így néz ki a bedobandó kis töltetünk, de lássuk, hogy hogy működik ez a vízben. Itt van. Az úszó tökéletesen jelezte a folyamatot, lerántotta, hogy kell. Imádom, amikor így zúg a zsinór. Ja. Az igen. Zenefüleimnek, ami most hallatszódik. Ez
Ez már formásan 5-ös körüli, ez már jó. Hát nem ilyen kis sücsköket fogok, mint te. Ennek már szép filéje van. És az egész a legdurvább, hogy még lehet irányítani is egyébként ezzel a bottal szépen. Na most már ez a miénk lesz. Próbálok mellé szűrni. Aha, hát tőlem tanultad. És nem. De nem sikerült. Na, ez már termetesebb. Ettől szabályosabban nehezen tudott volna megakadni a horog. Viszont puff, ennyi volt a kiakasztása. Tudom, hogy egy invazív halunk, de minden tisztelet kijár neki is, legalább addig, amíg haltartóhálóba helyezzük. Mindketten egy 8 méter 10 cm hosszúságú kájvó spicbotot használunk. Az alkalmazott szerelék szinte majdnem minden eleme hajszálpontosan azonos mindkettőnknél, csak apró finom eltérések vannak, de amikor eljutok annak a pontjához, akkor majd erről külön mesélni fogok. A főzsinór mindkettőnknél 25-ös fonott. Azok, akik nem használtak még ilyen kínai spicbotot, talán újdonságként hat számukra, hogy hogyan van rögzítve ennek a végéhez a főzsinór. Mint látható, itt nem egy gyors kapocs van a spicbot végén, hanem egy ilyen speciális, hát minek is nevezzem ezt, szövetanyag, egy madzagdarab, amelynek a végére egy csomót kötöttem, és ebbe hurkoltam bele a főzsinóromat, úgy, hogy rászoruljon, és ez a csomó megfogja. Itt van ez a nyitó fülecske, ha ezt meghúzom, akkor fellazul a hurok, és leakasztható a csomó mögül. Tehát megmutatom még egyszer, hogy néz ki ez a végfül, amelyet ide kötöttem. Tehát van egyszer itt egy fülecske, és ennek a végére kötöttem még egy fület. Tehát tulajdonképpen 2 végfül található egymás mögött. A kezemhez közelebbi rész kisebb, míg a másik hosszabb. Ez segít abban, hogy amikor meghúzom, akkor fellazul az a csomó, amelyen ráhurkoltam a spiccen található csomó mögé a zsinórmat. A felhelyezése így történik. Megfogom most a csomót, majd szépen ráhúzom. És önmagára szorulva rögzül a spicc végén található csomó mögött, és minél jobban húzza a hal, annál jobban feszül, szorul. Nem kell attól félni, hogy fárasztás közben ez leakad és a hal meglép. Fontos még megemlíteni azt, hogy azért nem egy gyors kapocs került a botnak a végére, mert azt képes lenne egyébként a menekülő hal szétszakítani, míg ellenben ezt a spicc végére ráolvasztott szövetanyagot képtelen a hal megrongálni, széttépni, garantáltan rajta marad, együtt marad a bottal a főzsinórunk. Egy újabb érdekes részlethez érkeztünk, ez a kis fém rész, amely itt a spiccnek a végén van, amely összeköttetés biztosít a szövetanyag és a spicc között. Ez egy ilyen forgós, mondhatnám azt, hogy csapágyas, de azt kizártnak tartom, hogy ilyen kicsivel meg tudták volna csinálni rész, de ami biztos, hogy, mint ahogy látható, könnyedén tudom forgatni a rögzítőt itt a végén. Ennek az a jelentősége, hogy miközben dobunk jó néhányszor, és esetlegesen rátekeredik, ráhurkolódik a zsinórunk a botnak a végére, ez lepörgi, ledobja magáról a főzsinort, meggátolva esetlegesen a zsinór rátekeredését a bot spiccére, ami a bevágás során eltörhetne. A főzsinórnak a hossza nem azonos a botnak a hosszával, most nem feszül a zsinór, látható, hogy idáig ér. Ez körülbelül innen számítva a botnak a végéig 80 cm-rel rövidebb, mint a bot teljes hossza. Azért készítettem így el, mert így megfeszítve, a botnak a végét meggörbítve, a végszeléket elengedve könnyedén be tudom lendíteni a kívánt helyre, és szinte hangtalanul tudom a kis kosarat a vízfelszínre rápottyintani. A szerelék kapásjelzője ez a 3 g-os szenzitív Silver Carp úszó, amelyet Nagy Attilával, az Exner úszógyártó cég tulajdonosával közösen fejlesztettünk ki, a kérésének megfelelően készítette el. Ezek az úszók több különböző méretben és kivitelben kerülnek majd forgalomba. A szenzitív, azaz az érzékeny változat 3-tól 6 g-ig terjedő kivitelben lesz elérhető, míg a hard, azaz a kicsit vastagabb, erősebb, nagyobb teherbírású változat pedig 5 g-tól
10 grammos méretig lesz majd elérhető. Jól látható, hogy az érzékeny, azaz a szenzitív változat vékony antennákkal, míg a hard, megvastagított antennavéggel kapható. Az úszót egy kicsi karabineres forgóba rögzítettem, ennek segítségével, ha indokolt, esetleg feltámadna a szél, akkor le lehet cserélni könnyedén, és egy nagyobbat lehet a helyébe feltenni. Mint látható, alul és felül gumiütközőkkel ütköztettem ezt meg. A felsővel lehet az eresztéket tetszés szerint állítani, míg az alsók pedig meggátolják az úszó elcsúszását, illetve segítik a gyors helyzetbe állását, beállását a vízben. Tovább haladva a főzsinóron eljutunk az etetőkosárig, amely mindössze ennyi. Ez a kis picike spirálkosár elegendő ahhoz, hogy megtöltve ezt a 3 grammos úszót pont jó pozícióban antenna hegyig besúlyozza. A kosárka alatt egy kis mikroforgó található. Időnként szoktam egy ütközőt is ide tenni a kosár alá és a mikroforgó közé, de ez most elmaradt, enélkül is teszi a dolgát, és mint látható, a mikroforgó másik felébe van belefűzve a horog végfüle, és az a zsinór, amelyre ezt a 4-es számú horgot kötöttem, mindösszesen 5 cm. Semmiképpen se legyen hosszabb, sőt, inkább rövidebb. Ugye, mint említettem, Sipi és az én végszerékem majdnem tök azonos, annyi különbséggel, hogy Sipi nem egy forgóval ütközteti itt meg a kosarat, hanem 3 gumiütközővel, amivel még tovább tudja menet közben hangolni a horog és a kosár közötti távolságot is. A horogról még egy érdekes gondolat. Menet közben vettem észre, hogy ez egy szakál nélküli korda crank barbless horog, és mint ahogy látható volt, én nagyon könnyen ki tudtam akasztani a horgot a halak szájából. Hát persze, mert nincs szakál, de ennek ellenére mégis tökéletesen akadt. Sőt, meggyőződésem egyébként, hogy ebbe a rendkívül kemény, csontos szájperembe, ahova be kell húzni a horgot a busák esetében, a szakál nélküli horog még könnyebben teszi a dolgát. Tehát már itt is teret nyerhet a szakál nélküli horog használata. Ezeknek a dekoratív és nagyon szép úszóknak a legfőbb jellemzője egyébként az, hogy az átlagostól lényegesen hosszabb az antennájuk, ez minimum 20-22 cm mindegyiknél. Miért van szükség ilyen hosszú antennára? Talán az eddigi horgászatok során is egyértelműen látszódott, hogy ugye akkora méretű kosarat helyezünk rá az úszóra, amelyet az még meg tud tartani, és amikor kellőképpen meg van töltve, akkor szinte antenna hegyig behúzza, elmeríti azt. Majd remekül nyomon követhető, ahogy szépen lassan oldódik ki az eredetőanyag a kosárból, és jön az úszó antennája egyre feljebb, feljebb, feljebb és feljebb. És amikor meglátjuk az úszónak a testét, akkor már biztosak lehetünk benne, hogy a kosár kiürült, ideje újat dobni. Fontos megemlíteni, hogy azért készül ez a két úszócsalád ilyen széles méretsúlytartományban, mert nem csak a busa horgászatához, hanem akár mondjuk a spicbotos vagy az orsós finom pontyhorgászathoz is kiválóan használhatók, így bárki megtalálja a dobótávolságnak, a vízmélységnek és a horgászati szokásainak megfelelő méretet. Megszokhattátok tőlünk, hogy megpróbáljuk szinte minden termékből kihozni a maximumot, és akár egy egyszerűnek tűnő úszót is úgy feltuningolni, hogy annak a használati értékét még tovább növeljük. Ezek az úszók nem csak így önállóan, hanem a kezemben szorongatott kis kosárkákkal együtt ellátva is forgalomba kerülnek majd, így aki szeretné, ezeket is szedben az úszókkal együtt meg tudja majd vásárolni. Természetesen minden úszóhoz olyan méretű kosarat fogunk adni, amely azokhoz pont passzol. Nyilván a nagyobb méreteket még kevéske további ólomsöréttel ki kell egészíteni, annak érdekében, hogy pont a kívánt pozícióban helyezkedjenek el besúlyozás után a vízben.
Mint minden horgászmódszernek, ennek is megvannak az apró trükkjei, mesterfogásai, és az egész horgászatnak van egy menete. Ugye, ami szembe megy minden eddigi ismert busázó módszerrel, és merőben eltér azoktól, az az, hogy ezzel a módszerrel diszkréten, csendesen lehet dolgozni. Ugye ezt a kis kosarat megtöltve, ezt nem fej fölül kell bedobni a horgászhelyre nagy csobbanással, hanem szépen így felállva, alsó dobással, szinte hangtalanul lehet rátenni a vízre. Ezért is van az, hogy ilyen kis mennyiségű kajára oda tud állni a busa, mert ezt viszont folyamatosan hang nélkül, zaj nélkül kapja. Nincs az, mint úszós, orsósbotos busahorgászatnál, ahol ekkora gagli gombócokat dobálunk, hogy becsobban, ott akkor, mint egy atomrobbanás, és akkor várni kell legalább egy 20 percet, mire visszamerészkedik a hal. Így folyamatosan ott van, és ha ügyesek vagyunk, akkor meg is tudjuk fogni, és ott tartani a helyen őket. Itt van. Az az érdekes, hogy amikor változtatok egy ilyen 10-15 cm-t az eresztéken, akkor mindig történik valami. Ettől szép a történet. Ezt is meg kell fejteni. Na majd most. Aha. Meglátott téged. Megértem, megijedt. Ez az. Milyen hihetetlen, hogy ez a 3 grammos úszó elegendő ahhoz, hogy ezt a kis kosarat megtartva ilyen nagy busát lehessen fogni. Ez most brutál jól akadt, átütötte a kemény csontos száját a halnak. Itt egy újabb bus van. Próbáltuk a napot teljes mértékben kimaxolni, kora reggel kezdtünk, és késő délután, majdnem este fejezzük be. Hát azt gondolom, hogy sok hasznos információval lehettetek gazdagabbak, és azok, akik kipróbálják ezt az új busafogó módszert és technikát, nem hétköznapi élményekkel és új, izgalmas tapasztalatokkal lehetnek majd gazdagabbak. 2 kérdés maradt mindössze hátra a mai napra. Az egyik az az, hogy kérlek, írjátok meg kommentben, hogy melyik volt az az úszó, pontos nevet kérünk, amellyel mind a ketten horgáztunk a nap folyamán. A helyesen választadók között kisorsolunk egy teljes széria ilyen új úszót, méghozzá megjelenés előtt. A másik kérdés pedig, hogy ti hol horgáztok busára, és hova menjünk legközelebb busázó filmet forgatni. Várjuk a kommenteket, találkozunk legközelebb.